Szeretettel üdvözöllek, Rácz Levente vagyok, a KMD egyik alapítója, és szeretnék neked most bemutatni egy olyan lehetőséget, amivel pénzt és szabadidőt egyszerre tudsz birtokolni. Minden embernek van vágya, kinek mi, autó, lakás, utazás, az, hogy legyen sok szabadidő a családra, mindenkinek más-más vágya van, egy biztos, a mai világban pénz szükséges hozzá. Hiába dolgozik nagyon sokat, folyamatosan minősítik, degradálják le a munkáját. Nagyon fontos ugye az elismerés az emberek számára, nem csak a pénzbeli, hanem tényleg egy jó szó. Elköltöztek a gyerekeit, szintén egy napi tapasztalat, hogy folyamatosan mennek külföldre az emberek. Azért, mert itt nem lehet megélni normálisan, ez nem jó, és ezen tudunk mi neked segíteni. Nem jó a csapat, ahol dolgozol. Állandóan mókuskerék, nagyon sok vállalkozót ismerek, hiába van pénze, egy olyan saját rabláncot épített magának. Én is 15 évig vállalkozó voltam, és tudom, hogy mit jelent az, hogy saját vállalkozást fenntartani, amikor azon stresszelsz, hogy hogyan fizess ki az alkalmazottaknak a bérét, hogyan fizess ki az adókat. Hát erre mondom azt, hogy azért dolgozol, hogy az alapvető szükségleteit kielégítsd az államnak, kielégítsd a munkavállalóidnak. Ebből lett nekem elegem egy éve, másfél éve, és azért kezdtem el foglalkozni MLM cégekkel, mert hihetetlen potenciál van bennük. A legtöbb millió most az MLM rendszerek termelik ki. A legjobb értékesítési forma, hiszen belegondolsz, hogy itt az embereket fizetik meg a nagy multik helyett. Itt nem a Tesco fogja elvinni a sok pénzt, hanem te, hogyha beszállsz és dolgozol. Hogyan lesz csapatod? Igen, jó kérdés. Nagyon nehéz csapatot építeni, az egyik legnehezebb az MLM cégekben, de pont erre megoldás a KMD. Hihetetlen könnyűvé tettük a csapatépítést, hiszen teljesen automatizált és kipróbált, letesztelt módszerekkel dolgozunk, ahol nagyon könnyű csapatot építeni. És neked ezt csak másolnod kell. Több száz családnak sikerült annyi jövedelmet hazavinni, ami $500 000. Egy átlag jövedelem ezt soha nem termeli ki. És 2-3 év múlva ezek az emberek, akik most döntöttek, és jönnek és dolgoznak, azok passzív jövedelemből fognak tudni élni. Nyugdíjuk lesz már. Kifizetik el munkádat? Igen. Azt tudom mondani, hogy a legtöbb tisztességes MLM cég hetente, de legkésőbb havonta fizet. Vannak-e családok, akiknek segítettél, akiket te hívtál be ebbe a vállalkozásba, és azt tudod nekik mondani, hogy gyerekek, igen, együtt megcsináltuk, és ő hálás lesz neked egy év múlva, mert kirángattad a bajból, ki tudta fizetni a hitelét. Ebben kell gondolkodnod. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó munka, és egyetlen kérdés van. Én biztos benne leszek, mert én már benne vagyok. Én meg fogom csinálni. A kérdés az, hogy te benne leszel. Hogy ez neked sikerül-e, csak rajtad múlik. Ha dolgozol, mi segítünk minden.